A méhészet elhelyezkedése kritikus fontosságú a méhek és az emberek biztonsága érdekében. A méhes veszélyes üzem akár tragédiával is végződhet annak helytelen telepítése. Hazánkban a 15/1969-es rendelet szabályozza, hogy minimum mekkora távolságra kell elhelyezni a méheket különböző ingatlanoktól, közművektől. Figyeljünk ezen pontok betartására, ezzel is fenntartva a méhekről, méhészetről alkotott pozitív társadalmi képet. További információkért látogasson el a www.bitenet.eu weboldalra.